Szeretettel köszöntelek benneteket. Az a helyzet, hogy 2003-ban abban a helyzetben voltunk, hogy azon gondolkodtunk, hogy hova vigyük a gyerekeinket iskolába. Mert hogy nőttek a gyerekeink, 6 éves volt akkor az én nagylányom, és megnéztük a környéken az iskolákat. Ez Göd volt, tehát Budapesttől északra, Vác és Budapest között egy kisváros, egy agglomerációs település, ahol gyökértelenül kerülnek az emberek, ez is eléggé fontos, azt hiszem. És körülnéztünk a környéken, megnéztük az egyházi iskolákat, megnéztük az akkori önkormányzati iskolákat, még ugye nem állami oktatási rendszer volt, és megnéztük az akkori alapítványi iskolákat, amely Waldorf iskolákat jelentett. És mindegyikből hiányzott valami, ami nekünk fontos volt. Mi volt fontos? Regina már elmondta, a kereszténység, a néphagyomány, a természet, a család, tehát, hogy a családnak nagyon fontos szerepe legyen az iskolában, és valamilyen módon mindegyikből hiányzott valami, hát volt olyan iskola, amiből mindegyik hiányzott, tehát és több ilyen iskola is volt, amelyikből mindegyik hiányzott, ami a mi eszményünk volt. Viszont nekünk voltak már előképeink, ugye itt van Keszei Bori, a gyermekével ott hátul, és Keszthelyen a családiskola például az egyik ilyen mintaadó intézményünk volt, a másik mintaadó intézményünk volt Mezőőrsön a Magyar Műhelyiskola, ez Szabó Gyula atyának, egy katolikus papnak az iskolája, aki alapítványi módon csinálja egyébként ma is az iskolát, és nem vitte be az egyházi iskolai rendszerbe. Mi egyházi iskolaként működünk, de úgy, hogy nagyfokú önállóságot élvezünk, teljes, és ezt teljesen komolyan mondom, teljes szakmai autonómiánk van. Ez nagy kegy, de 20 év alatt kivívtuk magunknak ezt a kegyet, tehát megdolgoztunk érte a mindennapokban, és azt gondolom, hogy valami olyant hoztunk létre a szívünkből, amit most már oda tudunk adni másoknak, azon dolgozunk, hogy leírjuk a dolgokat, azon dolgozunk, hogy egyre több dokumentumunk legyen, amelyben már tényszerűen le van írva minden, ami leírható, és van nagyon sok minden, amit nem tudunk leírni soha, mert ez a lelkünkben van, az a szeretet, ami kiárad közöttünk. Én boldog vagyok iskolaigazgatóként. Azt kell, hogy mondjam, hogy örülök a mindennapoknak az iskolában, boldogok a munkatársaim az iskolában, boldogok a szülők és boldogok a gyerekek az iskolában. Tehát a mai körülmények között is lehet jó és boldog iskolát csinálni, amelyik egyébként nagyon sokat ad a gyerekeknek. Gyorsan végigfutunk mindenhez, nagyon gazdag, amit csinálunk. A 20 év alatt nagyon sok minden kialakult már, és nagyon gazdag, amit csinálunk, de megpróbálok felvillantani dolgokat belőle. És azt hiszem, egy Karácsony Sándor idézettel kezdünk, érdemes megalapozni talán mindezt, arra a szellemi szintre emelni, ami nem csak azt mutatja meg nekünk, hogy van a felelősségünk a gyermekeink iránt, hanem azt is megmutatja, hogy van a felelősségünk a közjó iránt. Tehát felelősek vagyunk a nemzetünkért, felelősek vagyunk a családunkért, felelősek vagyunk a közösségünkért, felelősek vagyunk a környezetünkért. Én nemrég Törökországban voltam, egy török család vendégeként töltöttünk ott közel egy hetet. Ez egy 84 milliós ország, amelyik 1920-ban 20 milliós volt. Évente fél millióval, 1 millióval nő a lélekszám az elvándorlás ellenére. Amikor hazajöttünk, autóval voltunk, akkor átjöttünk a 6,5 milliós Bulgárián, amelyik nemrég még 9 milliós volt, majd átjöttünk az alig 7 milliós Szerbián, amelyik nemrég még 9 milliós volt, és megérkeztünk az alig 10 milliós Magyarországra. És azt tapasztaltuk Törökországban, hogy nagyon kemény identitással rendelkeznek az emberek. Én kifejezetten törekedtem rá, hogy sokat legyek együtt törökökkel. Nem beszélek törökül, tehát a szeretett nyelven tudtunk egymással beszélni. És például fodrász üzletben voltam velük. A fodrász üzlet falán a Csanakkale-i 1915-ös ütközetnek a domborműve volt. Ez az volt, amikor az Antant el akarta foglalni a Dardanellákat, de nem sikerült nekik, mert a törökök visszaverték őket. És egy átlag fodrászüzletben erre emlékező domborművet láthattunk. Tehát ennyit az identitásról. Tehát azt gondolom, hogy az a dolgunk itt, hogy egyrészt megmaradjunk,
tehát legalább ennyien, amennyien vagyunk, megmaradjunk. Másrészt pedig közösségként is meg tudjunk maradni, ehhez pedig identitásra biztosan szükség lesz. És ezért fogalmaztam úgy, hogy nem csak a gyermekeink személyes jövőjéről kell gondoskodnunk, hanem rajtuk keresztül a nemzetünk, a közösségünk jövőjéről is. És hát erről beszél Karácsony Sándor. A nevelés nemzetnevelésé, a magyar lélek ismerete, a nevelői személyzet magyar lelkisége mellett is csak akkor válhatik, ha a magyar élet problémáira előkészít, ha a tanterv, aminek alapjára támaszkodik, tartalmi magyarságot visz a nevelés minden emberre érvényes formális törvényeibe. Most ha ugrunk egyet, akkor gyorsan a nevelés minden emberre érvényes formális törvényeit szeretném elmondani. Azt hiszem úgy volt, ugye, hogy Pécsi Ritát is hívjátok majd, nem tudom, hogy igen, tegnap együtt voltam vele Szombathelyen, úgyhogy mondta, hogy most nem tud eljönni sajnos. Érdemes lenne elhívni, mert ő erről beszél az organikus pedagógiában, ami egyébként a parasztember pedagógiája, tehát a rábaköziek pedagógiája, meg a parasztemberek pedagógiája, meg egyébként az a szeretetnyelv, amiről a Szentírás is beszél, és amikor kereszténységről beszélek, nem az egyházról, a struktúráról beszélek, hogy ne hierarchiát mondjunk, mert az ugye szent rendet jelent az eredeti jelentése szerint. Tehát nem a struktúráról beszélek, hanem arról, amit az Új Szövetség közvetít nekünk, azt a szeretetnyelvet, és erről szeretnék. Tehát amikor kereszténységről beszélek, akkor ezt a szeretetnyelvet értem alatta. Rita erről beszél, bizalom, lélekmozgás, kötődés, szövetség, eszmény, ezekkel tudunk nevelni. Ez ugye teljesen más, mint amiről beszélünk, és ha vannak itt tanárok, tanítók, akkor elvégezték nyilván, és hallgattak fejlődés, lélektan, szemináriumokat és előadásokat és egyebeket, tehát egészen másról beszél Rita, mint amit megszokhattunk. De mi ezt megtapasztaltuk, ezt csináljuk teljesen természetesen a Búzaszemben. Egyszer egymásra csodálkoztunk, eljött hozzánk egy előadást tartani, és ránk nézett, hogy jé, ti azt csináljátok, amit én mondok. Mi meg ránéztünk, hogy jé, te azt mondod, amit mi csinálunk. Tehát volt egy ilyen egymásra találásunk. Mehetünk tovább a következőre. Részletesebben a néphagyományról szeretnék beszélni, azért, mert talán ennek a mindennapokba bevitele egy kicsit szokatlanabb. Most azt tapasztaljuk, hogy a nagy óvónőképző és tanítóképző egyetemeken már a néphagyományt nem tanítják az óvónőknek és a tanítóknak. Ez mérhetetlenül szomorú, és szerintem már lehet, hogy beszélnek róla, de hogy nem úgy jön ki minden egyes óvónő és tanítónő az intézményből, a nagy egyetemekről beszélek, lehet, hogy kisebbek vannak, ahol ez működik, hogy 77 népmesét fejből tud, hogy 77 népi játékot játszik a gyerekekkel, és 77, vagy ha lehet, akkor 777 népdalt is tud egyébként, és ezt tudja használni a mindennapokban. Ez lenne az alapja mindennek, és mindjárt elmondom, hogy miért. Tehát amikor az anyanyelvünkről beszélünk, akkor nem csak a szóbeli anyanyelvről érdemes beszélni, hanem arról is, hogy nagyon sokféle anyanyelvünk van. A népmeséink hordozzák a mítikus anyanyelvünket. A vallásos néphagyományunk az hordozza a szakrális anyanyelvünket. A táncaink hordozzák, és a népi játékaink hordozzák a mozgásos anyanyelvünket. A zenénk és az énekünk hordozza a zenei anyanyelvünket, a kézművességünk pedig a kézműves anyanyelvünket, és mindezt összeköti a jelképi anyanyelvünk. A jelképi anyanyelv, amely egyébként a gyereket megszólítja. Az ősképek benne vannak. Amikor népmesékről beszélünk, akkor arról beszélünk, hogy az ősképeket hogy hozzuk mozgásba a gyermekben, és hogy ezek az ősképek, ezek hogy hozzák mozgásba az ő lelkét, és hogy alakítják a jövőjét, a felnőtt korát egészen haláláig. És a családját is egyébként. Erről is talán egy kicsit majd részletesebben beszélünk, és mehetünk tovább. A természetről csak néhány mondatot. Mi iskolakertet működtetünk az iskolában, de a természetennél nyilvánvalóan jóval több. A gyerekeket, amikor csak lehet, visszük. Hát ez egy agglomerációs település, tehát nincs arra lehetőségünk, hogy úgy hozzunk létre egy intézményt, hogy az valóban bent van a természetben. A legszerencsésebb ez. És úgy tudom, hogy utána jön majd egy előadó, aki éppen erről beszél majd, ugye farmalapú nevelésről és egyebekről. Én az iskolakertet nem azért tartom értékesnek, meg megtanítjuk a gyerekeket paradicsomot, meg céklát termeszteni,
hanem azért, mert megtanulnak egy náluk nagyobb erővel együttműködni. Tehát az iskolakert az a szakrális nevelésnek a része. És ez a szakrális nevelés, ez azt jelenti, hogy megtanulnak türelmesek lenni, hát itt felírtam egy pár szóval, megtanulnak együttműködni. Hát aki már próbált mondjuk hajszárítóval almát érlelni a fán, és sietetni azzal a folyamatot, az nyilván tudja a türelemnek az értékét ilyenkor, nem fog menni. Együttműködni a természettel, önvizsgálatra késztet minden pillanatban, mert hogy a természet nem hibázhat, ő olyan, amilyen. Hibázni itt csak én tudok, mert nem ismertem ki a természetét. Nagyon-nagyon nevelő erejű, és nem azért nevelő erejű a természet, de hát az itt élők jobban tudják, mint az agglomerációban élők szerintem, hogy nem csak azért nevelő erejű a természet, mert hogy megtanulunk valamit, hanem az érzelmi intelligenciánkat neveli. És erre pedig nagyon nagy szükségünk van, hogy ez az, amire az iskolarendszer egyáltalán nem figyel. Az érzelmi intelligencia az nem érdekes neki. Azt a nagyon pici kis intellektuális részt próbálja megmozgatni, amit egyébként az érzelmi intelligencia majd meg fog mozgatni, tehát az működtetni fogja, ha kell. Teljesen felesleges, azt kell, hogy mondjam, kicsi gyerekeket ilyen típusú tudással tömni. Gerhard Hütter, egy gyermekneurológus azt mondja, hogy a természetben csak úgy hemzsegnek az ingerek, amelyek éppen úgy illenek a felnövekvés kihívásaihoz, hogy kulcs az árba. Szóval természet, és amikor képekről beszélünk, hát nagyon szép volt, amit mondtál. Képes a gyerek valamit megcsinálni, vagy képtelen megcsinálni. Erről beszélünk a képek esetében. Amikor kiengedjük a természetben, az a falevél az egyik pillanatban hadsereg lesz, a másik pillanatban babaház, a harmadik pillanatban egy valami manó, a negyedik pillanatban meg lehet, hogy éppen falevél. Szóval elképesztően neveli a kreativitásukat, és teljesen egyetértek egyébként azzal, hogy a digitális világot meg ki kell dobni az életükből, de erről majd mindjárt beszélek egy kicsit többet. Fent Boton barátunk egy gilisztát vizsgál egyébként. Éppen egy barátunknak segítettünk építkezni, vályogot vetettünk a gyerekekkel. Hát az is tudás, egészen más tapasztaltak meg. Ugye az előbb beszéltünk arról, élmény, tapasztalat, azonosulás. Tehát az élményből megszerezték a tapasztalatot, és abból rengeteg tudást szereztek, nem feltétlenül iskolai tudást, de az életben jól használható tudást, még ha nem is a vályogvetés tudását, de azt biztosan, hogy közösen segítettünk valakinek, létrehoztunk valamit, és az a valakinek nagyon jó volt, és mindenki örült neki. Na, ez egy nagy tudás azért a világban. Mehetünk tovább. Iskolakertet csinálunk tehát, itt a gyerekek éppen gyógynövényeket gyűjtenek, meg festőnövényeket gyűjtenek, mert hogy azt csináltuk, hogy az iskolakertre ráépítettünk a negyedikeseknek egy színpatika foglalkozást. Kemendi Ági neve, nem tudom, lehet, hogy ismerős, Kemendi Ágival fogtunk össze, csináltunk egy új tantárgyat tulajdonképpen, ezt mostanában írjuk le. A gyerekeink az iskolakertben termelt gyógynövényeket és festőnövényeket feldolgozzák negyedikben, azzal festenek, és a negyedikesektől egyébként gyógynövénykenőcsöket kaptam, sebgyógyító kenőcsöt, ez volt a ballagási ajándékuk számomra, már hogy nem ők ballagtak el, hanem a 8-asok, de úgy gondolták, akkor adnak nekem egy ilyet. És ez pedig a füzetük, ezek, ugye mi is van itt, festőpipitér, vörösföld, diótapló, ezekből készítették ezeket a festékeket, és ezzel festették már ezt, amit itt látunk. Ez úgy működik, hogy a részleteit is elmondjam csak néhány mondattal, hogy 2 órában csináljuk ezt a gyerekekkel, de előtte 2 órában előkészítjük, és 2 órában pedig a füzetben lerajzolják, leírják, végigbeszéljük az egészet. Tehát van benne egy pici elmélet, de az élményen alapul mindez. Mehetünk tovább. A mindennapjaink úgy néznek ki, hogy mi összefontunk egy általános iskolát és egy művészeti iskolát, de ez azt jelenti, hogy nem egymás mellett működik, ahogy ez szokott lenni, hogy délelőtt a komoly dolgok vannak, a matek, meg a magyar, meg ilyenek, délután meg a komolytalan dolgok vannak, hanem úgy van, hogy tényleg összefontuk a kettőt, órarendben is összefontuk, adott esetben reggel 8 órakor táncórájuk van a gyerekeknek, 9 órakor zeneórájuk van, ez névzeneórát jelent javarészt egyébként, 7-8 hangszert tanítunk, a névzenei hangszerekben koboszt, tekerőt, dudát, furuját, citerát,
van ének és hegedű, azt hiszem talán mindent elmondtam, és van komoly zenei hangszer is, zongora, fuvola és gitár. Túlsúlyban vannak a népi hangszerek, fontosabbnak is tartjuk a népzenét egyébként a gyerekeknél, mert hogy sokkal jobban használható mindenféle közösségi célra, és a végén pedig mégiscsak identitás is van aranyrökként azon a bizonyos szitán. Úgyhogy van 4 kis zenekarunk tegnap, illetve hát én ma hajnalban jöttem haza az iskolából, mert tegnap ugyan Szombathelyen voltunk Ritával, de közben varacskos röfögés volt a Búzaszemben. Rémületes neve van, de ez csak onnan jön, hogy egy disznóvágás után csináltunk egy táncházat, és úgy gondoltuk, hogy elnevezzük varacskos röfögésnek, és rajta ragadt. De minden esetre van egy bakonyi zenét játszó kis zenekarunk, Barnagon voltunk ugye táborba, vagy oda járunk nagyon régóta, Tihanyba és Barnagra, és egyébként hoztam is itt Reginának, ide adtam egy CD-t, felvettünk a gyerekekkel múltkor, van rajta egy kód, ezt körbe tudja küldeni, és akkor ez letölthető többeknek is a honlapunkról, illetve a kiadónak a honlapjáról. Hát nagyon tanulságos egyébként azt elmondani, hogy mit ad a gyerekeknek a népzene, meg az, ahogy dolgozunk. Hát például azt, hogy amikor ezt a CD-t bemutattuk a közösségnek, akkor a tanáraink arra az időpontra nem tudtak eljönni. És ott voltak 3-tól 8-ig a gyerekek, és kérdeztem tőlük, hogy figyeljetek, hát nem tudnak eljönni a tanárok, mégis be kellene mutatni, ti bemutatjátok így? Persze. És mindent tudtok? Nem. Jó. És bemutatták, és nem tudtak mindent valóban, abból tudtuk, hogy valamit hibáztak ilyen átmeneteknél, hogy egymásra nevettek. És ebből lehetett tudni, hogy az nem úgy van ott teljesen. De hogy ez a vagányság, ez a merészség bennük van, hogy mernek és akarnak. Még akkor is, hogyha nem tudjuk teljesen, és meg fogják csinálni, képesek lesznek rá. Mert egyébként kidobtuk az életükből 8-ig a digitális világot teljesen. Hálózatos tanítás, ez egyelőre azt jelenti, hogy próbáltuk szinkronizálni a tantárgyakat, de ennél többet akarunk majd. Hát ez a szimpatika képzés, ez is a hálózatos tanítás része. Ugye azt csináltuk meg, hogy amikor magyarból, hogy csak egy példát mondjuk a szigeti veszedelmet tanulják, akkor a végvári harcokat tanulják a lehet történelemből, és akkor ehhez tudjuk hozzátenni az éneket, zenét és a többit. Tehát, hogy legalább ugyanazokat a tantárgyakat egy időben, vagy ugyanazokat az eseményeket egy időben, mert egyébként erre nem figyelnek a tankönyvszerzők sajnos. Az évkör ünnepei a cölöpök, erről beszélünk majd, a nevelés része a természet, és nagyon visszahatunk a családokra. Én nem néptáncoltam ifjú koromban, nagyon sokat voltam táncházban, de soha nem mertem felállni, mert botlábú voltam, és rettenetesen éreztem magam attól, hogy engem ki fognak nevetni, amint ott botladozom. De 50 éves koromban ez a gátlásosság elmúlt, és elkezdtem táncolni. És az a helyzet, hogy most 40 szülő van az iskolában, akik táncolnak, vagy a kezdő, vagy a haladó csoportban. Egy évig ketten voltunk a feleségemmel, ez jó volt egyébként, mert nagyon személyes figyelmet kaptam. De most az van, hogy majd mutatok egy-két képet, Andrásnapi bárról például, tehát táncol az iskola. Ugyanis a gyerekekhez a szülőkön keresztül tudunk eljutni. Ha a szülő nem csinál valamit, a gyerek nem fogja csinálni, ez biztos. Mehetünk tovább. Lélekmentés. Szerintem ez mérhetetlenül fontos. Tehát itt a kütyükre már nem került sor. Mi az iskolában kidobtuk a digitális világot teljesen. Teljesen. Azt kérjük a szülőktől, sőt most már nem kérjük, hanem amikor bejönnek hozzánk, akkor aláírnak egy papírt, hogy 8. osztályig, tehát 7. osztály végéig, 8. osztályig nincsen a gyereknek okostelefonja. Azt értjük, hogy el kell érni a megjegyzésre, meg ilyenek, ahhoz egy nyomógombos vagy egy okos óra, vagy valamilyen pont elég, azon 5-öt be lehet állítani, vagy 10 számot lehet hívni, és az pont elég arra, hogy tudják, hogy hol van. Tehát nincs okostelefonja. A digitális játékok egyáltalán nincsenek az életében, teljesen kidobják az életükből, és a digitális világot, amennyire lehet, az előre gyártott képeket, amennyire csak lehet, nincs illúziónk, hogy teljesen lehet, de amennyire csak lehet. Ez a jövendő kreativitásuk alapja.
El tudom mondani ezt keresztény módon is, meg el tudom mondani gyógypedagógiai érvekkel is, hogy miért jó ez. A gyerekek egyre rosszabb idegrendszeri állapotba kerülnek iskolában. Évről évre romlott nagyon sokáig, most stagnál nagyjából, nálunk legalábbis, évről évre romlott az állapotuk. Ezt egyébként nagy kutatók is beigazolják, hát hogy mostanában csak néhány kutatást mondjak, nemrég jelent meg a finn oktatási rendszert elemző tanulmány, amiben azt konstatálták, hogy a finn gyerekek matematika tudása megy lefelé, vészesen romlik, azért, mert nem értik a szöveges feladatnak a szövegét. És azért nem értik a szöveges feladatnak a szövegét, mert túl hamar rájuk engedték a digitális világot. Svédországban most akarják visszavezetni a nyomtatott tankönyveket, ott digitális tankönyvek voltak már, nem még bejelentette a svéd oktatási miniszter, hogy kész, vége, visszavezetik ezeket a tankönyveket, mert így a tudás nem olyan hatásos, nem olyan maradandó. Hát ez van. Egy Flynn nevű intelligenciakutató megnézte a fejlett országokban a gyerekeknek az IQ-ját. Nem az érzelmi intelligenciáról beszélünk, azt még meg se nézték, hanem az IQ-ról. És azt találta, hogy ma a fejlett országokban élő gyerekeknek a 6%-a tudja megoldani azt, amit nemrég, bocsánat, a fejlett országokat tegyük idézőjelben, jó? Tehát, hogy 6%-a tudja megoldani azt, amit nemrég még 25%-uk tudott megoldani, az ok egyértelműen az, hogy túl korán rájuk engedték a digitális világot. Tehát nem szabad rájuk engedni. Amennyire csak lehet, ki kell venni. Hogy a keresztény módon szeretném elmondani, akkor azt a bibliai párhuzamot tudom hozni, hogy van a jó szolga, aki gyarapítja az Úr talentumait. Ugye amikor visszatér az Úr, akkor többet ad vissza a jó szolga, mint amennyi talentumot rábízott, hogy őrizze. Van a rossz szolga, aki annyi talentumot ad vissza, amennyit kapott. És azt kell, hogy mondjam, hogy azok a gyerekek, akiknek az idegrendszere nem fejlődik ki, mert főként a digitális világ miatt nem mozognak eleget, nem mozognak megfelelő mennyiségben, megfelelő intenzitásban, megfelelő minőségben, azok a gyerekek még annyi talentumot sem fognak visszaadni, mint amennyit kaptak az Úrtól, meg kialakulatlan idegrendszerrel nem lehet. Nem lehet, lehetetlen. Felmérjük a gyerekeket, akik bejönnek hozzánk, csecsemőkori reflex leépítetlenségre, minden év elején 25 és 87% közötti idegrendszeri érettségben kerülnek hozzánk, 3-4-szeres túljelentkezés van nálunk, és válogatunk. Együttműködés alapján azt tud együttműködni, akinek az idegrendszere jobb. Tehát milyen állapotban vannak azok, akiket nem veszünk fel, ez a nagy kérdés. És ez számunkra nem is kérdés, tehát hogy az egész iskola tulajdonképpen egy fejlesztő rendszer a néphagyományon keresztül. És a végén megvan az eredmény. Hát ez a kép, ez azt hiszem sok mindent elmond. Most digitális kultúra. Ugye a harmadikban van már a NAT szerint, mi ezt átformáltuk, fontos a digitális kultúra, tehát nem ellene beszélek, mert ezt használjuk. Ezt én is használom most, és a mindennapokban is, és persze felhőben dolgozunk, és fontos, hogy programozni tudjunk dolgokat, nem erről beszélek, hanem arról, hogy ahogy bizonyos dolgokat a gyerekeknek egy ideig nem adunk oda, úgy ezt sem szabad odaadni egy bizonyos ideig. Csak akkor, amikor már erre felkészültek, mert egyébként olyan dopamin mennyiséget kapnak ezeknek az eszközöknek a használatával, amit ők még nem tudnak ellenőrizni, és mi pedig nem tudjuk majd őket ellenőrizni. Tehát ki kell venni a kezükből. De az algoritmikus gondolkodás az nagyon fontos. Ez a digitális kultúra alapja, nem az eszközhasználat, az algoritmikus gondolkodás. Ezt egyébként a népi játékok, tánc, meg egyebek primán segítik, de van más is, rengeteg táblajáték, ami segíti, ezeket csináljuk az iskolában, 3., 4. digitális kultúra tantárgynál. Mehetünk egyet? Jaj, már mentünk is, jó. Tehát mehetünk tovább. Na most ének és zene. Kokas Klára 1972-ben mérte fel először, hogy az akkor, ugye Kodály rendszer szerint heti 1 énekórát résztvevő gyerekekre milyen hatással van az, hogy tehát naponta 1 énekórán résztvevő gyerekekre milyen hatással van ez a napi 1 énekóra. És azt találta, hogy mindenféle területen jobbak,
3-4 év elteltével mérhetően jobb volt a szókincsük, a matematika tudásuk, a ritmus, hát mindenféle területen, szociális mindenféle területen jobban működtek. Ezt kicsivel később Barkócz Ilona és Plé Csaba megismételték ezt a kutatást, és 1977-ben kiadtak egy másik könyvet, ugyanezt állapították meg. De egészen addig is, hogy magasabb IQ-juk, tehát magasabb IQ és magasabb érzelmi intelligenciájuk is voltak ezek a gyerekek, nagyobb szókincs, jobb szövegértési képesség, jobb matematikai, nyelvi, tehát minden területen javultak azok, akik énekeltek és zenéltek. Bocsánat, csak énekről volt még szó. De azóta megnézték egyébként a zenét is, mindenféle területet vizsgáltak, kutatók tömkelegei vizsgálták meg, agykutatók is, és mindenki más is, Frany Tamásnak is van előadása. Mindenki azt állapította meg a legutóbbi időkig, 15-20%-kal azok a gyerekek, akik énekelnek és zenélnek, jobban teljesítenek a kortársaiknál. Ugyanonnan indulnak, és 3-4 év alatt sokkal magasabbra érnek. Ugye nem kéne már vizsgálni, hanem ezt kéne csinálni talán akkor. És akkor menjünk bele a következőbe, ezt indítsd el, légy kedves. Ez éppen bakonyi muzsika. De megy az idő. 10 perc csúszás belefér, mert annyival később. Okay. Jó, köszönöm szépen. Szóval itt nem csak arról van szó, hogy a gyerekeket abban a 2x30 percben, amely a művészeti iskolákban elő van írva, zenével foglalkoztatjuk, hanem arról is, hogy közösen muzsikálunk velük, tánc alá is. Tegnap is ez történt a Varacskos Röfögésen, a gyerekek összejöttek, és tulajdonképpen maguknak muzsikáltak, és ők is táncoltak, és ők is muzsikáltak, tehát egy nagyon szép kis közösségi történet lett belőle. És ilyenkor a kamaramuzsikánál még egy csomó dolgot tanulnak az együttműködésről, az egymásra figyelésről, arról, hogy egyébként, hogyha tánc alá zenélünk, akkor visszahat ránk a tánc, és így tovább. Szóval ezt mindenképpen érdemes, mehetünk egyel arrébb. Néptánc. Hát tulajdonképpen ugyanazt tudjuk elmondani, amit elmondtam eddig a zenéről és az énekről. Hogy ha még táncolunk is, miközben zenélünk és éneklünk, na, tehát erről azért lehetne beszélni, meg arról is, hogy eleink, akik egyébként falvakban lakva, ugye nem volt még elektromosság és egyebek, hogy falvakban lakva, ha nem énekeltek, nem táncoltak, még a párválasztás is nagyon nehéz volt, tehát hogy mennyivel voltak jobbak nálunk, akik egyébként nagyon büszkék vagyunk a tudásunkra, mert bizonyos részdolgokról sokat tudunk. De hogy általában a képességeink milyenek, hát azt gondolom, hogy a parasztember, aki természetben nőtt fel, és a természet úgy hatott rá, ahogy erről beszéltünk, és kénytelen volt zenélni, táncolni és énekelni, mert ez volt a szórakozás, és bizony mesén nőtt fel, mert nem lehetett neki benyomni a YouTube-ról semmit, mert erről még csak nem is álmodtak, hogy ilyen lesz majd valamikor, mármint hogy rémálmodtak, vagy hát nem is tudom, szóval, hogy gyerekeknek YouTube-on mesélünk, ezt tartom rémálomnak, nem magát a YouTube-ot természetesen. Ez ugyanez jelenik meg, mert az, hogy a táncosok testnevelési eredmény, meg mozgáskoordinációja jobb, ezt gondoljuk. De hogy egyébként minden más területen is jobbak. És megint visszahat a szókincsre, matematikai gondolkodásra. A Búzaszemnek a matek tanárja azt mondja, hogy tanított máshol is. És azt mondja Vica néni, hogy az a tapasztalata, hogy a gyerekeink egyrészt nem elégszenek meg a már meglévő eredménnyel, hanem új és új utakat keresnek. Tehát nem az van, hogy van egy megoldásuk, és akkor ráhúzzák az ubbonyt mindenre, hanem nem lehetne azt másképp. Nem lehetne azt még így is.
És ezen eltöprengenek, és találnak utakat, amire még a maszek tanáruk sem gondol néha. Valamint ugyanez van például a térgeometriában. Jobban eligazodnak. Hát a néptánc egyenesen vezet ide. Most még két ilyen megfigyelése volt. Egyrészt az, hogy az időt hogy becsülik meg. Volt most nemrég egy ilyen próbánk, hogy bekötött szemmel egyrészt sétálni kellett 30 métert, és a gyerekeink nagyjából pontosan eltalálták a 30 métert, 1 méter különbséggel nagyjából, ide-oda eltalálták a 30 métert. Valamint ugyanez volt, hogy az időt is találják el, 1 percet kellett nagyjából belőni, és eltalálták nagyjából az 1 percet. Ez egy olyan szervezetnél voltunk, akinek van erről tapasztalata, ez nagyjából úgy szokott lenni, hogy a 30 méter az ilyen 10 méteres távlatokkal működik, nem 1 méterrel. Az 1 perc, az pedig fél perc és másfél perc között ingadozva. Tehát a valóságérzékelésük sokkal jobb lesz, részben azért, mert kidobtuk az életükből a digitális világot. Mehetünk tovább. Igen, ezt akkor indítsuk is el, jó? Mert a szülőket nem kidobjuk az iskolából, hanem behívjuk. Itt például táncórán vannak a gyerekeikkel. Jó, átmehetünk a következőre, azt hiszem. És akkor ez meg egy Andrásnapi bálból egy részlet. A korosztályt érdemes megfigyelni. Jó, köszönöm. És akkor nem is tudom, most a következő népi játék. Tehát csak azt szerettem volna ezzel megmutatni, hogy akkor tudunk jól foglalkozni a gyerekekkel, hogyha mi is csináljuk. Amit mi nem csinálunk, az a gyermekeinknek nem lesz értékes. Amit mi csinálunk, ők azt szeretnék majd utánozni. Ha folyamatosan telefonozunk, akkor természetesen az lesz az értékes számukra. De a szülők, ez azt hiszem, hogy megértették a búzaszembe, és hát lehetett látni itt a közösséget. A középiskolás gyerekeink is visszajárnak egyébként ezekre a táncos rendezvényeinkre. Ma hajnalban még a középiskolásokkal énekeltünk remek kis gyimesi dalokat, úgy, hogy ők is muzsikáltak egyébként. Népi játék, hát elmondtad, de hogy bizony ezeket elő kell vennünk. Menedzser képzéseken csinálják a népi játékokat, a tekerítik a kígyót, a menedzser képzésen a menedzserek képtelenek rendesen megcsinálni, mert önzők, és a vége mindig leszakad. Hát ez van mit tanulniuk. A gyerekeink ezt megtanulják, az együttműködést a népi játékban, teológia alapigasságokat, és szakrális alapigasságokat tudunk velük közölni. Valóban egyébként a Tanító című folyóiratban Várszegi Tibor talán 3 éve éppen egy mondókát elemzett ilyen szempontból, hogy ez a népi játékban alkalmazott mondóka, ez hogy közvetít bizonyos a Szentírásból ismerős teológiai alapigasságokat a gyerekek szintjén, de hogy közvetíti. És ugyanígy közvetíti azt, hogy a szabályok nem azért vannak, hogy megkeserítsék az életünket, hanem azért, hogy könnyebbé tegyék. A szabályjátékok ebben kiválóan használhatók. Van egyébként egy ilyen népi játékgyűjtemény, sajnos nem elemzésekkel együtt, ez Kis Áronnak 1800-as években adták ki ezt a könyvet először, de aztán 2000-ben vagy 2010-ben, ezt nem tudom pontosan, kiadták újra. Tehát érdemes megnézni Kis Áron népi játék gyűjteményét, rengeteg jó népi játék van benne. Ugye elszegényedtünk ebben, nagyon csúnyán. Örülünk, ha a szülők mondjuk fociznak, meg kosaraznak a gyerekeikkel, de hát azért ezek a népi játékok sokkal több szakrális, sokkal több érzelmi gazdagsággal ajándékoznak meg bennünket, mint a mostanában használt ilyen típusú játékok.
És akkor még persze diszlexia és egyebekre is alkalmas, de menjünk is tovább, mert úgy megy az idő. Ja igen, itt szülők, népi játék, szintén behívtuk őket. Jó, köszönöm szépen, csak egy pillanatra szerettem volna megmutatni, tehát a szülőket nem kitesszük az iskolából, hanem behívjuk az iskolába. És persze azzal hívjuk be őket, hogy tanuljátok meg ti is, és játszátok a gyerekeket otthon, mert hogy ez sokat ad majd a családnak is. És hát azért vannak ebben jó dolgaink. Múltkor az 5-es gyerekeink születésnapot tartottak a Bánkitónál, és a lányok elkezdtek karikázót járni. Mert hogy hát az van, hogy a nagyböjti időben a fiúk legényest tanulnak, a lányok pedig karikázót tanulnak. Hát a saját szintjüknek megfelelően elsőben, másodikban még egyszerűbbeket, aztán egyre bonyolultabbakat, és 8-ra már a magyar bődit, ami hát elég bonyolult azért énekelni, ezt tanulják meg. Tehát ez azt jelenti, hogy tulajdonképpen ennyi idő alatt hát 6-8 karikázót megtanulnak a lányok, és ennyit tudnak. 5-esek elkezdtek a Bánkitó partján karikázót járni, és akik arra jártak, fényképezték őket, meg így nézték, hogy ezekre nem parancsoltana senki, hanem láthatóan még élvezik is, és hogy ez öröm számuk. Tehát nem értették, azt hitték, hogy ez valami óra, ami ott van, de ez nem óra volt. Ez az ő kultúrájuk, amit ők használtak. És hát egy másik ilyen élményünk egyébként, hogy ez mennyire él bennük, mert persze vannak olyanok, akik nem szívesen táncolnak, és volt egy kislányunk, aki 8 éven keresztül egy pufi jackiben élte végig a néptáncórákat, tehát fázott közben, így fázott a néptáncórán, és egyáltalán nem akart mozogni. Most középiskolás, és tavaly előtt volt először, hogy viseletben jött a táncházunkba, és ott táncolt, és kérdeztem tőle, hogy de mi történt? Nem kötelező. Hát jó, de ugye nem kötelező, viszont tudja. Tehát ez eléggé fontos, hogy megtanítottuk neki, amikor elő kell venni, ezt fogja elővenni. Mert ezt tudja, és ez van a lelke mélyén. És ez szerintem végtelenül fontos, és megint gondoljunk az identitásunkra és a közjóra. Mehetünk tovább. Igen, népi kézművesség. Hát ugye általában a kézművességet és a művészetet, a művészetterápiát szokták használni, ugye, hogyha valakinek baja van, összeomlik, depresszió, egyebek, akkor a természetes anyagokkal való foglalkozást ajánlják, hogy az jót tesz neki. Na most ez itt a megelőzés. Tehát nem jutunk el oda, hogyha megelőzzük a problémát azzal, hogy ilyen természetes anyagokat viszünk be a gyerekek életébe, olyan jelképeket viszünk be, nem ezeken olyan jelképeket nemezelnek, amelyek önmagukban is gyógyítóak. Tehát nagyon-nagyon fontos, hogy ezt is tegyünk. És hát ugye itt alul fafaragnak a gyerekeink, gyönyörű fafaragásokat csinálnak, fent éppen nemezelnek, minden osztályunk, amelyik bejön, még akkor, amikor még nem kezdődött el az év, tehát augusztusban, első osztály előtt, egy ilyen nemezfalvédőt készít magának. A szülők és a gyerekek együtt dolgoznak rajta, egyébként nagy-nagy örömmel, és aztán ez elkíséri őket a 8 éven keresztül, de ugye így kezdik, hogy a természetes anyaggal foglalkoznak. És mindjárt mutatok a következőt, az azt hiszem, hogy a csipkeverés lesz. Indítsuk el. Hogy érdemes megnézni a mozdulatokat, mert itt fejlesztésről beszélünk. Tehát amikor a csipkeverést bevisszük a gyerekek életébe, akkor nem a hagyományőrzést visszük be, hanem az ő személyiségüket fejlesztjük ezzel. Biztos vagyok benne, hogy diszlexiára, diszgráfiára ezek a mozdulatok hatnak, ezek a keresztmozgások biztos, hogy hatnak. Úgy kezdtük a csipkeverést az iskolában, hogy ki kellett képezni 3 tanárunkat csipkeverésre, például az én feleségemet. Amikor mi utaztunk valahova, akkor a feleségem, hogyha mondta, hogy menjünk balra, akkor mindig megkérdeztem tőle, hogy erre balra, vagy erre balra, tehát melyik balra menjek, mert ez nem volt világos teljesen nála.
A csípkeverő tanárunk 5 perc után mondta neki, hogy figyelj, neked problémád van a jobb ballal, ugye? Hát igen, van. Tehát pillanatok alatt kiderült. És aztán most már, hogyha azt mondja, hogy menjünk balra, akkor én balra nyugodtan megyek, mert már nincs probléma vele. Tehát visszahat ránk az, amit csinálunk, és persze közben mellékesen egyébként megőrizzük ezt a dolgot, ami szép, meg jó, meg minden, de nem ez a lényege a dolognak, hanem az, hogy bennünket ez fejleszt, és nemesít. Mehetünk tovább ezzel. Egy fonalkészítés, hát ugyanezt tulajdonképpen lehet látni, ugye gyapjúból fonalat készítenek, mielőtt elkezdenének vele szőni. Tehát az van, hogy fent ott van a gyapjú, és ugye készítik belőle a gyerekek a fonalat. Hát elképesztő ügyesség kell hozzá, nagy figyelem, érdemes megnézni közben az arcot, és közben mi zajlik a lélekben. Tehát mi ez az összpontosítási képesség, amire egy gyerek, hogyha a digitális világban elmerül, képtelen lesz. Képtelen lesz, nem tud koncentrálni. Mehetünk tovább. Népmese. Hát, nem tudom, erről volt-e már előadásotok külön. Szóval az a helyzet, hogy az a gyerek, akinek mesélnek, 6 éves korára 1,5 évvel előzi meg fejlettségben azt a kortársát, akinek nem meséltek. És a mese az nem azt jelenti, hogy bedugjuk neki a YouTube-on a mesét. Nem, az, hogyha én ott mellette, élőszóban, ha lehet, akkor persze fejből, ha nem lehet, akkor könyvből, de látja az arcomat, érzi a hangszínemet, formálom közben a szavakat. Ma ugrásszerűen megnőtt a logopédiai problémákkal küzdő gyerekek száma. Így szágult felfelé. Itt a kulcs. Itt a kulcs. Nincs az az iskolarendszer. Egyébként megjegyzem, nincs az egészségügyi rendszer, amelyik a mi hibáinkat helyre tudná hozni. Az életmódbeli hibáinkat. Nincs az az egészségügyi rendszer, amelyik rendbe tenné. És nincs az az iskolarendszer, amelyik képes lenne a mi nevelési hibáinkat rendbehozni, azt mi tudjuk megcsinálni, úgyhogy nem követjük el. Tehát mesélünk a gyerekeinknek. Olyan egyszerű, nem? Mesélünk a gyerekeinknek, beszélgetünk velük és mesélünk. Ez nem csak a gyereknek jó, nekünk is. És nagyon sok szülő nem csinálja, tapasztalom, mert különben nem lenne ennyi beszédhibás gyerek. Szóval, és akkor még mondhatnánk mást is például, azt, hogy a népmese az ugye Kodály azt mondta, hogy a néphagyomány tudatalatti magyarság, néphagyományra tudatalatti magyarságot adunk át. Igaz. De ha a népmeseinkre gondolunk, hogy győzhet a legkisebb fiú, úgy, hogy együttműködik mindenkivel, a természet erőivel és az emberekkel is. Mire tanít ez bennünket? Mondjuk tudatalatti természetvédelemre, tudatalatti együttműködésre, néptánc, tudatalatti férfinői mintákra, és így tovább. Szóval tudatalatti minden ott van a néphagyományunkban. Én azt szoktam mondani, ugye van az a legenda, hogy Csaba királyfi és vitézei eljönnek segíteni nekünk. Ugye benne van ez beleszőtték a székely himnuszba is, jönnek nekünk segíteni, akkor, hogyha bajban vagyunk a csillagösvényen. Az a helyzet, hogy igaz, minden nap eljönnek az eleink segíteni a néphagyomány csillagösvényén. Az a kérdés, hogy mi zárva tartjuk-e az ajtunkat előttük, vagy nem. Így adják nekünk, szórják a kincseiket, amik a 21., de a 22. és bármelyik századra is érvényes tudást és érvényes személyiségfejlesztést adnak nekünk. Csak használnunk kell őket. Összegyűjtötték. Nincs olyan nép, amelyik így összegyűjtötte volna a néphagyományát. Az 1700-as évektől kezdve a népmeséinket, a néptáncainkat, a zenénket, az énekünket, nem csak a miénket gyűjtöttük össze, még más népeket is, még az andok indiánjainak a népmese kincsét, meg zenekincsét is magyarok gyűjtötték össze, mert valamiért ezt fontosnak tartottuk. Hát itt van, most a 21. században tudjuk, hogy miért fontos. Mert ez tesz bennünket rendbe. Mehetünk tovább. Ja, hát igen, az még fontos, hogy a népmese először beszél a gyereknek arról, hogy a világban van rossz, de legyőzhető. Azért a hétfejű sárkány nem annyira vicces, de legyőzzük. Hogy? Összefogással és így tovább. Tehát gyönyörű, gyönyörű. Csak használunk ellene. Ünnepek és évkör. Hát ugye az ünnep az nyilván kiemel bennünket a hétköznapokból. Nincs. Egyedül nem tudunk ünnepelni. Közösen tudunk ünnepelni. És a néphagyományban ott vannak ezek a gyönyörű ünnepeink, amiket tényleg megint csak tele vannak rítusokkal.
A rítus az nagyon fontos a gyerek nevelésében. Nagyon-nagyon fontos. Egy-két rítust elmondok majd, nem részletesen, mert sok minden van, de egyébként a Buzaszem honlapján talán a nevelés, vagy talán azt hiszem a nevelés címsze alatt fent van a Mimi Abu, azaz mi micsoda a Buzaszemben. Nincs még teljesen készen, de azért sok mindent leírunk benne. Hogyha letölthető a honlapról, mint hogy az adventi énekeskönyvünk, meg más dokumentumok is, szívesen adjuk mindenkinek, mert hát úgy kaptuk mi is. Úgyhogy szóval Mihály napi vásár. A gyerekek készítenek ilyenkor mindenféle dolgokat, saját maguk készítenek, és a búzaszemes belső pénzzel egymásnak árulják. Hát óriási dolgokat csinálnak, katapult. Volt olyan kisfiú, aki jó üzleti érzékről tanúbizonyságot téve repülőgép modellt csinált, és kiadta a repülőgép modelljét, reklámfeliratokat hordozott a vásár fölött, limonádé, meg ilyenek keringtek itt fölöttünk. És az akkori furúja tanárunk, a Juhász Dénessel, mi pedig szabját béreltünk, mert az egyik kisfiú készített szabjákat, és azokat lehetett bérelni tőle. És mi béreltünk, hogy megvívunk egymással. 5 másodpercen belül az egyik kislány ott áll, boltosok a szülei, ott áll a pálya szélén, és azt mondja, hogy nálam lehet fogadni. és már tartotta a kezét, hogy ide a pénzt, ide a másikat, mondta, hogy később fizetnek, nem, akkor nem tudsz fogadni, az azonnali fizetéssel van. Tehát, hogy annyi mindent kihoz a gyerekekből, ez és van valami még, a végén a kezükben van egy halom pénz, de már elfogyott minden. Totál használhatatlan. Hát az egy gyönyörű pillanat, amikor rájönnek, hogy a pénz önmag nem ér semmit. Gyönyörű. No, menjünk tovább akkor. András napi bál. Itt egy pillanatra álljunk meg, mert ugye az András napi bálnál ezt a rítust szeretném elmondani. Tehát az történik, hogy az András letéteti a hegedűt a magyar néphagyományban. Tehát utána kezdődik régebben Márton napnál kezdődött, most így kezdjük az adventi készülődést. És mi ezt próbáljuk érzékeltetni a gyerekekkel, hogy van olyan, ami profán, és van olyan, ami szent. És próbáljuk ezt megéreztetni velük. Ugye ezt el lehet magyarázni szóban, de itt azt csináljuk, hogy 10:30-ig, jobb lenne éjfélig, de a kicsik miatt 10:30-ig tánc van. Az utolsó tánc az mindig moldvai, mert azt sokan tudják táncolni, lehet körben, és ugye megtelik az aula, hát egyrészt az élettel, másrészt meg az izzadsággal, meg ezzel a testszaggal, ha úgy tetszik, tehát az nagyon testi. És 10:11-kor lekapcsolódik a villany, abban a pillanatban abban marad a zene, megáll mindenki, és 4 fehérruhás kislány behozza az adventi koszorút, rajta egy szál gyertyával és halk adventi énekkel. Tehát a nagyon testiből, a nagyon profánból egyszer csak átlépünk a szakrális vagy a szent időbe. És abban a pillanatban ez a gyerekeknek beég a lelkébe, hogy van ez a világ, de van egy másik világ. Arra is figyelnünk kell, arra a másik világra. Ez a korunk egyik nagy problémája, hogy a természet fölötti igazságokat, azokat a gyerekekkel nem tudjuk, vagy nem akarjuk megéreztetni, és mi magunk is kevésbé érezzük. Fontos lenne, hogy érezzék, mert vannak. Tehát ennyit, csak ezt a rítust mondom el, de majdnem minden alkalmunkhoz kapcsolódik, sőt minden alkalmunkhoz kapcsolódik ilyen rítus, amivel azt az időszakot valahogy megjelenítjük. Mehetünk tovább. Adventi éneklés, ezt reggelente csináljuk, hát ez egy nagyon egyszerű dolog egyébként. Az történik, hogy beülünk az aulába, amikor megérkezik egy tanító vagy egy gyermek, 7:30-kor már 3-an, 4-en, 5-en ott ülnek, és 8 óráig éneklünk. Na most megtelik 8 órára az aula. Van egy adventi énekeskönyvünk, ez is letölthető a honlapról egyébként. Az elején egy moldvai imával kezdjük, a végén egy imesi imával fejezzük be, vagy pont fordítva, igen, azt hiszem a végén van a moldvai ima. És közben pedig sok énekünk van. Megtelik közben énekkel az aula, de megtelik emberrel is. És úgy, hogy a szülők innen mennek dolgozni. Tehát, hogy reggel úgy töltekeznek, hogy bejönnek az iskolába, és onnan, hát nem tudom, hogy egy ügyvéd mennyire tudja majd használni mondjuk a tárgyalás során ezt a töltést, de hogy minden esetre így indulnak el, az biztos jó az életükre, és nézzünk bele akkor egy picit. Ez a vége ennek az éneklésnek.
Ugye ez már 8 óra körül látszik, még érkeznek a gyerekek. És ugye megjönnek, beülnek a többiek közé. És kezdődhet a nap. Szóval ilyen töltéssel elindulni egy napon nyilván. A karácsony előtt. Ugye a magyar néphagyomány nagyon gazdag karácsony előtti hagyományokban. Mi a gyerekekkel tulajdonképpen egy palettát így végigveszünk. A kicsik azok kántálni járnak, kotyolni járnak, veszőcskézni, bölcsőcskézni, itt éppen veszőcskézés és bölcsőcskézés van. Aztán utána már betlehemezés, szentcsaládjárás, regölés, három királyjárás, és nagyjából talán elmondtam mindent. Tehát egyre próbáljuk felépíteni. Ezek dramatikus játékok is, tehát nagyon sok mindent tanulnak közben, de nem színpadra csináljuk, hanem járják a családokat. És most már felnőttek is járják a családokat, hál' Istennek most már 2 felnőtt csapat is van, amelyik jár a családokhoz. És hogy milyen az, amikor egyébként ezek az áldást hozó gyerekek megérkeznek, illetve milyen az, amikor elbúcsúznak, a következőn meg tudjuk nézni. Igen, itt. Hát persze ez egy őrült nagy buli. Tehát este járni a családokat, hát ezt nagyon élvezik persze a gyerekek, és az a törekvésünk, hogy 8 év alatt eljussanak minden családhoz, ha lehet, akkor többször is, mert hogy tényleg áldást hoznak a gyerekek a családokba. Mehetünk tovább, farsang. Ugye ennek is vannak rítusai, ebben nem mennék most bele, hogy támogatja egyébként keresztény céljainkat is az, hogy Farsang Jancsit a bűneinkkel elúsztatjuk például a Dunán. Tehát, és hogy utána hogy lehet ezen a nagyböjtben dolgozni, hogy akkor tisztuljunk és rendbe tudjuk tenni magunkat. És ezt a gyerekek is mennyire értik és akarják. Ez fantasztikus. Egy dologra hívnám fel a figyelmet. Ha mi nem öltözünk be, akkor a gyerekek alig várják, hogy felnőjenek, és ne kelljen beöltözni. Tehát vagy mi is beöltözünk, itt hívnám fel a figyelmet arra a remek búvárra, aki ott hátul van. Közben arra jöttem rá, hogy békatalban nehéz táncolni. A feleségem állandóan rálépett a lábamra, hát szörnyű volt. De hogy Konc király, Ciberevajda vetélkedő van, csúfolódók és egyébek, tehát nagyon szépen fel lehet ezt is építeni. Mehetünk tovább. Gergelyjárás. Azokat a gyerekeket, akiket már felvettünk, Gergelyjáráson hívjuk az iskolába. Ugye ez a neveden szólítottalak, az enyém vagy. Tehát elmennek az elsőseink, és név szerint azt mondják Annának és Andrisnak és a többieknek, hogy téged várunk az iskolába, és várják is. Tehát itt van egy ismerettség, van egy kötődés már, ami megtörténik. Úgyhogy amikor bejönnek az iskolába, ez március 12-én csináljuk, arra mindig eldöntjük, hogy kit veszünk fel, hogy azok, akik hát elég szép számmal vannak, akiket nem tudunk felvenni, hogy azok tudjanak máshol iskolát keresni. Mehetünk tovább. Nagypénteki tojásírás. Hát ugye ezek a jelek jelentenek valamit, ezeket próbáljuk a gyerekeknek is az ő szintjükön elmondani. Mindig a vétett úttal kezdjük ugye nagypénteken a tojásírást.
és aztán egy bizonyos rendszerint megyünk tovább. Nézzük bele a következőbe, mert talán az megérzékelteti a hangulatot. Tehát, hogy nem díszítőművészetről van szó, hanem meditációról. Hogy állok? Úgy. Dehogy is. Nem jó ezt megszakítani, de most kénytelen vagyok, mert telik közben az idő. Úgyhogy, tehát, hogy meditációról beszélünk, és szakrális cselekedetről, nem díszítőművészetről. Ez azt hiszem megint csak eléggé fontos. Mehetünk tovább, pünkösdi királyválasztás. Választunk a fiúk közül is, de választunk az apukák közül is. És hát ennek van közösségi vonzata is. Ugye egyrészt nagyon sok mindennek meg kell felelni, tehát nem csak szabjavívás, meg toldi próba, meg íjászat, meg ilyenek, hanem bizony-bizony vannak szakrális kérdések is, vannak magyar kultúrával kapcsolatos kérdések, tánc, néptánc, népdal, éneklés is benne. Tehát aki ezt megnyeri, az tényleg nagyon sok mindenben ott kell, hogy legyen. És az apukáknál is van egy pünkösdi király, az ő egyik dolga az, hogy gondoskodjon arról, hogy a férfiak a táncházakban megtáncoltassák asszonyaikat. Hát ez elég kemény feladat. De a pünkösdi királynak is ez egyébként dolga, hogy gondoskodjon arról, hogy a fiúk megtáncoltassák a lányokat. Viszont vannak ilyen nagyon kellemes jogai is, hogy például egy feleletre azt mondhatja, amikor felhívják felelni, hogy én nem kívánok most válaszolni, mert én a pünkösdi király vagyok. És akkor a tanár azt mondja neki, hogy elnézést kérek, foglalj helyet, király uram. Hát, ugye pajzsra emeljük, szabjavívás, csak egy kicsit megint ugye arról beszélünk, nem hagyományőrzésről beszélünk, érdemes közben nézni a mozdulataikat, hanem arról, hogy a gyógypedagógiával ismert nyolcasokat hogy írják, akár két szabjával is, és 4-5 féleképpen tudják írni egyébként. Tehát itt nem harcművészetről beszélünk valójában, és nem magyar hagyományőrzésről, hanem arról, hogy a gyerekek hogy fejlődnek, hogy fejlődik az idegrendszerük. Tehát érdemes megnézni ezeket a mozdulatokat, amiket használnak. Oké, köszönöm szépen. Csak így pünkösdi királynéjárás, hát tulajdonképpen ugyanerről beszélünk, egy rítusról, amivel a pünkösdnek az üzenetét nagyon szépen lehet közvetíteni. Mehetünk tovább. Minden ünnep közös, tehát ez nagyon fontos, hogy nincs olyan, hogy az irodalmi színpad előad valamit, és mi megtapsoljuk. Nem, mindenki benne van. Mindenki. A március 15-én kifejezetten úgy szokott összeállni, hogy minden osztály hoz valamit, és megcsináljuk közösen. Nem úgy, hogy lepróbáljuk előtte, meg ilyenek, nagyon spontán módon működnek ezek a dolgok, mert a lélekben történik meg, és nem pedig formális szervezésben. Eléggé fontos volt számunkra, azt kértük az építészektől, hogy legyenek kedvesek a nevelésünket épületbe önteni. 8 tervezőnek nem sikerült, míg a 9. megérkezett, és sok-sok beszélgetés után, hát nagyon tanulságos, most nemrég a Salamin Ferencről van szó, a Művészeti Akadémia építőművészeti tagozatának a vezetője, most nemrég beszélt arról, hogy ő hogy alkot. És azt mondja, hogy úgy alkot, hogy először a szeretet megismerésével fordul a megrendelő felé, megismerő szeretettel fordul a megrendelő felé. Minden pillanat, tehát ott volt, beszélgetett velünk, bejött órára, szülőkkel beszélt, tanárokkal beszélt, beült órára, egy fél évet velünk töltött tulajdonképpen, majd utána elengedi a racionalitást, és hallgat az angyalok szavára. Hát így sikerült. Előtte 8 építőmérnök, vagy építész nem hallgatott az angyalok szavára, azt hiszem, vagy másként dolgozott minden esetre. Salamin Ferinek ezt sikerült megoldania, nagyon fontosnak tartjuk. Mehetünk egyet, és hát ugye
osztályhiányunk van, teremhiányunk van. Egy ideig konténerrel oldottuk meg, hát borzasztó volt, 3,5 millió forintba került egy hónapban, és mindig hideg volt. Még nem rájöttünk, hogy ugyanennyiből fel tudunk állítani egy jurtát, és akkor az a miénk, és nem évente kerül 3,5 millió forintba, és fantasztikus. Nagyszerű. Féltem tőle, mert ugye itt nincs mosdó, ki kell menni, és majd az épületben, de sem a gyerekek, sem a szülők, sem a tanító nem akar innen kimenni, tehát nem lehet őket most már onnan oda kitenni, mert nagyszerű, a körben van valami misztérium. Van valami misztérium, a befelé figyelés misztériuma, biztos, hogy ott van. A fejlesztések is könnyebbek így sokkal, és hát ugye lent van a jurtának a súlypontja, tehát a gyerekeknek sem nagy padokat tettünk be, ha nem látszik, hogy ilyen kis padoknál voltak, egy ilyen tönkölypárnákon ültek, mehetünk tovább. Na most itt csak leírtam párba, tehát azt gondolom, hogy a néphagyományban mindenre itt a válasz. Az iskolai sikertelenség legnagyobb oka az, hogy a gyerekek pszichikailag nincsenek rendben. Nem észbeli képességek vannak, nem tud figyelni, mert, és lehet mondani mellette azt, hogy hogyan nincsen rendben magával. A néphagyomány, a népmese, a népzene, a néptánc, a kézművesség abban segít nekik, hogy rendben legyenek magukkal, hogy a pszichikai immunrendszerük rendben legyen. De hogy mennyire segít? Arra van egy nagyon jó kísérlet. Normál óvodai csoportokat hasonlítottak össze egy olyan óvodai csoporttal, amelyikben elkezdtek, ugyanabban az óvodában, elkezdtek népmese alapú programot csinálni. Ez a népmesét feldolgozták különféle módon, zenével, tánccal, énekkel, rajzoltak és egyebek. Napi 3-4 órát ezzel töltöttek a gyerekek. És ugyanúgy volt a megbetegedési arányuk a két csoportban, amikor elkezdték. Abban a csoportban, amelyikben csinálták mindezt, lement a felső légúti megbetegedések száma. Azt gondolnánk, hogy az megtörténik így is, úgy is, de nem. Majd amikor befejezték a programot, 2 hét után visszament ugyanarra a szintre. Tehát egészségőrzésről beszélünk a néphagyománynál. Menjünk tovább, és aztán már gyorsan. És arról beszélünk, mert ugye minden művészetre igaz, amit elmondtam eddig, a népművészet annyival sokkal több, hogy identitást ad. Tehát tényleg hozzáköt a múltunkhoz, és magyar identitást kapunk általa. Nem akarok most belemenni, a kultúra jelek rendszere. Tehát amikor a jeleket átadjuk, akkor a magyar kultúrát adjuk át. Tehát kötelességünk ezt a jelrendszert átadni, ezt nem lehet örökölni. Ahogy Kodály nagyon helyesen mondta, kultúrát nem lehet örökölni, meg kell érte dolgozni. A gyerekeink nem kultúrafogyasztók. Az a gyerek, aki elsős, másodikas korában már ott muzsikál velünk, az már kultúra hordozó. Ez a dolgunk, hogy kultúra hordozóvá tegyük őket, az megőrzi az egészségüket is. És hát itt az identitásról ugye beszélhetünk, hát ez nagyon beszédes ez a kép, ezt látjuk most, hogy mivel nincs határozott identitás, ezért töredezett identitásokat valahogy leveszünk a polcról, és megtalálunk valami ilyen-olyant. Mehetünk tovább. Hú, van még egy... Nincs itt a Regina, hogy megkérdezem, akkor van. Tehát szeretnék felolvasni egy szöveges értékelést, ezt csinálunk a gyerekekkel, csak az elejét olvasom fel. Hát elneveztem Y-nak, egyébként Áronnak hívják a kisfiút. Kedves Y, érdekes, hogy egyszerre vagy nagyon megbízható és kicsit szeleburdi. Érdeklődőnek látlak, nyitottnak, kreatívnak és tehetségesnek. A fiúk között szép csendben vezető lettél. Ez kötelez is. Fontos figyelned rá, hogy mit teszel és mondasz, mert hallgatnak rád a többiek. Van tehetséged hozzá, hogy képviseld őket. Jó úton jársz. De időnként nehezen parancsolsz a beszélhetnékednek, pedig érdemes tudni, hogy mikor mit mondasz. Ugye év végén adjuk nekik ezt az értékelést. Magyar tanár. Az örökderű kíváncsiság és közlésvágy virágai nyílnak körülötted. Öntözgesd ezeket. Van még helye a veteményesben egy kis szorgalomgyökérnek, rendszárnak, pontosságlevélnek. Tüskét nem láttam, mindig szeretettel gondolok rád. Tehát, hogy megpróbálunk nagyon személyes értékeléseket adni a gyerekeknek, tehát nem 3-as, 4-es, 5-ös magatartásról van szó, mehetünk tovább. Oklevelet adni. Ugye nekem az rémképen volt, hogy a kitűnő tanulóknak átadom majd a jutalomkönyveket, mert lehet, hogy a genetikai örökségüket díjazom ezzel, mert nem tettek érte semmit. Ellenben mi van azzal, aki soha nem kap, pedig milyen értékes, mert valamit csinál, és akkor most így szeretnék felolvasni ezekből.
Oklevél Gabriella, 6. osztályos tanuló részére. Példás magatartásáért, rajz tantárgyi dicséretéért, kreativitásáért, szívet lelket gyönyörködtető rajzaiért, beleérző képességéért, vidámságáért, egyenességéért. Tehát nem arról van szó, hogy milyen tanuló, arról van szó, hogy milyen ember. Oklevél Barbara, 6. osztályos tanuló részére, példás magatartásáért, szorgalmáért, hittan, testnevelés és néptánc tantárgyi dicséretéért, mert ez is fontos azért, a diák önkormányzatban az osztály képviseletéért, kedvességéért és humoráért. Menjünk egyet? Aranybúza szemdíj, ezt 8-ban adjuk azoknak, akik 8 évig jól teljesítettek. Aranybúza szemdíj, melyet a Búzaszem iskola közössége, Kovács Eszter Panka, azért mondhatom el itt a neveket, mert ezt felolvastuk ott is, részére adományoz töretlen jókedvel és segítőkészséggel teli lendülete, közösségi munkája, kiváló tanulmányi eredménye miatt, és mert 8 évig az osztály lelkiismerete volt. Aranybúza szemdíj, melyet a Búzaszem iskola közössége Varga Emese részére adományoz, kitűnő őszinte tisztasága, céltudatossága, biztonságos oázis nyújtó személyisége miatt, és mert bárki, aki bajban volt, belé kapaszkodhatott. Nem volt jó tanuló a kislány. Még csak azt sem mondhatjuk, hogy 4-es. De nagyszerű ember. Mehetünk tovább. És akkor itt vannak az eredmények. Hát ezt érdemes megint csak, mert hogy az a kérdés, hogy a gyerekek a végén milyen tanulmányi eredményeket érnek el. Ez 2017 kompetenciamérés. A Búzaszemet látjuk itt a szélén. 1782, azt hiszem, ez itt a szélén. Ez itt az országos átlag, 1570 valamennyi, Dunakeszi járás, beleértve a 8 osztályos gimnáziumokat átlaga 1500 valamennyi, és 1700 fölött volt egy kicsivel a 6 osztályos, a tehetséggondozó 6 osztályos, meg 8 osztályos gimnáziumoknak az értéke. Tehát a búzaszemes gyerekek nagyon gyakran behozzák, különösen szövegértésben, matematikában is, behozzák, és időnként lehagyják ezeket a tehetséggondozó intézményeket. És ez az osztály, amelyik ezt csinálta, de a következő is, amit majd mindjárt mutatok, mindenkit felvettünk, mert akkor még nem volt 3-4-szeres túljelentkezés, mindenkit felvettünk, egy különlegességet csináltunk velük, hetente, minden héten 11 népművészeti órájuk volt. Ez volt a többlet. Mehetünk tovább. Ez az idei felvételi átlagunk. A Búzaszem gyerekei 74,8 pontot értek el, 54 a magyar átlag. Tehát mehetünk tovább. Építkezés, ez is nagyon fontos, hogyha itt építkezni szeretnétek, és mindjárt befejezem, hogyha építkezni szeretnétek, mi úgy indultunk el az építkezésünknek, hogy akkor én voltam az alapítvány vezetője, kaptunk az önkormányzattól egy telket, és 50 000 forint volt az alapítványunk számláján. Én 45 000 forintért vásároltam alapkő urnát, ezt annak rendje és módja szerint elástuk a földbe, bebetonoztuk, és maradt 5 000 forintunk. És jött a polgármester úr, hogy hát Szilárd, akkor építkeztek, mondom, persze, következő héten indulunk. Azt mondja, hogy és mennyi, hát egy polgármester nyilván így gondolkodik, igaza van, és mennyi pénzetek van? Nem hazudunk, mondtam 5 000 forint. Hát ugye a mese ott ebben a pillanatban más értelmet kapott, mint ahogy itt beszéltünk róla. Úgyhogy hát elment a polgármester úr, de a következő héten jött a barátunk a csapatával, kimérte az iskola elég kacifántos alapjait, jött a markolós barátunk, kiszedte az iskola elég kacifántos alapjait, mi jöttünk, a szülőkkel utána igazítottunk, aztán utána kaptunk 200 000 forint, nem, bocsánat, előtte maradék faanyagból, amit így összehoztunk, bezsaluzták a helyi piarista szakiskolások, nagyon örültek, hogy volt gyakorlóhelyük. Utána kaptunk 200 000 forintot, vásároltunk vasat, bevasalták a piarista szakiskolások, nagyon örültek, hogy volt gyakorlóhelyük. Majd utána 600 000 forint adományból vásároltunk betont, az iskolában meglévő építőmérnökökkel, meg a piarista szakiskolásokkal, akik nagyon örültek, hogy van gyakorlóhelyük. Bebetonoztuk, és kihívtam a polgármester urat, hogy hát jöjjön, nézze meg, azért elvégeztünk egy kis munkát 1,5 hónap alatt. Ott volt egy 500 négyzetméteres nagy betonplac, álltak ki belőle a csövek, és mondta, hogy hát ez szép, Szilárd. Hát mondom, de nem ez a legszebb, hanem az, hogy még megvan az 5 000 forintom. Hát, hogy ez... És
egy negyedmilliárdos építkezést csináltunk így végig, hogy 60 millió forint adományt kaptunk, 80 millió forint kölcsönt vettünk fel, amit egyébként most 13 év után talán 2 hónap múlva törlesztünk véglegesen. Mi jelzálogot tettünk a házainkra, és bedobtuk a közösbe a kölcsönpénzt, amit kaptunk. Azt már visszakaptuk, tehát azzal már rendben vagyunk. És van olyan, 170 millió forint volt mindez, és van olyan, amit soha nem fizettünk ki, az volt a mi munkánk, amit nézhetünk itt ezeken az épületeken. Ez szülők, akik dolgoznak itt, építkeztünk elég szépen, mehetünk tovább. És hát nagyon fontos az, hogy a családokkal együtt csináljuk mindezt. Én minden családdal, aki bejön hozzánk, beszélgetek 1 órát, mindenkivel, aki jelentkezik. Tehát van olyan, hogy 80 családdal beszélgetek 1 órát, de ugye ezáltal az is érzi, akit el kell, hogy utasítsunk, hogy ő azért fontos nekünk. Ez szerintem nagyon fontos az, hogy így állunk hozzájuk, és az, hogy később jól tudunk a családokkal problémákat megoldani, abban nagyon fontos az, hogy először mi adjuk oda magunkat nekik, és aztán utána várjuk el, hogy ők is odaadják magukat nekünk. Mert hogy csak a családokkal tudunk nevelni, mehetünk tovább. Búzaszentpiac, ez már tényleg a vége. Szóval, mert hogy az van, hogy az iskola az utolsó olyan hely, meg az óvoda, ahova még bejönnek a szülők, ahol közösséget lehet formálni. És ezért mi felmértük, hogy mennyit költenek el a Búzaszentbe járó szülők egy évben élelmiszerre, ez 300 millió forint. Ez óriási összeg. Most 15 millió forintot tudunk levenni ebből a Búzaszent piaccal, hogy ne a multiknál, azt legalább nem a multiknál költik már el. Tehát ez egy helyi gazdaságfejlesztési stratégia, ha úgy tetszik, hogyha az iskolákban piacot csinálunk, most boltot akarunk majd a Portásfülkében, akkor annak a vége mégiscsak az, hogy a helyi gazdaságot tudjuk vele támogatni, hogyha ez 30 millió forint már jó, hogyha 150, akkor nagyon boldogok leszünk. Köszönöm szépen a figyelmet!